Korkóstoló. Tájak, ízek, történetek. Ma kezdjünk egy 2 hónapos családi vállalkozással, amely nagyon praktikus okból született. Történt, hogy egy nyári vasárnap nem akart az anyuka főzni. Felkerekedett hát a család, de a budai lankákon az otthonuk közelében nem akadtak kedvükre való étteremre. Ezért úgy döntöttek, nyitnak egyet. Egyébként sem ördögtől való gondolat, mert az édesapa gazdálkodó és anguszmarhákat tart, így a hús nagy részére nem lesz gondjuk. A fiú megvezetheti az üzletet, az édesanyja pedig nem más, mint az ötletgazda. A tervből valóság lett. Most a konyhájuk főképp a marhára összpontosít, és könnyedén variálja a nemzetközi ízeket. A további részletekről meséljen Burke Rudolf riportja, amelyet Bozzai Dániellel, a Remetekert étterem vezetőjével készített. Itt lakunk a környéken, szüleim 40, én 30 éve, és egy délelőtt vasárnap mondta édesanyám, hogy ő nem főz. Mondta, hogy nincs kedve, csak elkezdtünk a környéken nézni éttermeket, hogy hova menjünk, és rájöttünk, hogy nem nagyon tudunk hova menni. Lejjebb kellett volna menni a város felé, mint 10 kilométert, és nem volt hozzá kedvünk, és ezért gondoltuk, hogy kéne ide a környékre egy olyan, ami hiánypótló lenne. Miért pont az anguszmarha? Mert tudom, hogy ugye azzal foglalkozik az édesapja, de hogy ez mitől olyan különleges, hogy mivel tud ez többet, mint bármelyik másik marha? Az anguszmarhát nem kell fejni, az húsmarha. Igazából egy úgymond igénytelen állat, ridegtartásba lehet tartani, és a húsa pedig sokkal nemesebb, márványosabb, mint az átlag marhának, mint a holsteinnek vagy a többinek. Illetve, hogyha ezt feldolgozzuk, akkor az ételnek az íze is teljesen más lesz. Például egy marhahúsleves is teljesen más ízt ad. Ha már mondtál marhahúslevest, ugye magyaros konyhában gondolkodnak döntő többségében, ami a marha köré csoportosul, de én azért látok ilyen indiai jövevényeket, mint például a cukkini csátni. Alapvetően magyaros ízekkel dolgozunk, próbálunk mindent vajon mai technológiának megfelelően csinálni, és a meglévő ételek mellé beleraktunk egy-egy ilyen kis különlegességet. Itt a környéken rengeteg francia él, őket is próbáltuk azért valamennyire kiszolgálni ezekkel a kis apróságokkal. Úgy készítjük az ételeket, olyanok a köretek, a textúrák, a hozzávalók, hogy nekik is megfeleljen. Én azt olvastam önökről, hogy gyakorlatilag ez nem teljesen családi vállalkozás, mert hogy például a séfek ugye nem családtagok, de hogy mindannyian együtt járnak piacra, és akkor külön ott megy a vitázás, hogy na akkor ezt vegyük, azt vegyük, azt vegyük. Hogy kell ezt elképzelni? Minden harmadik nap találkozunk itt a helyszínen, átbeszéljük, hogy mi az, ami a hétvégi ajánlatlapira benne lesz, és akkor együtt elmegyünk a csarnokba, és akkor ott megbeszéljük, hogy milyen alapanyagot vegyünk, melyiket, hogy csináljuk az ételeket, hogy tálaljuk, visszajövünk, és akkor el is készítjük. Mindig meg szeretem kóstolni az ételeket, amit kiadunk. Azt olvastam, hogy magyar borokkal dolgoznak. Abszolút csak magyar borokkal dolgozunk. Igyekeztünk minden régióból egy-két ételt kiemelni, és jó magam végigkóstoltam, és igazából ami nekem ízlett, azokat próbáltam ugye felrakni a borlapra. Na akkor mondjuk egy jó bor és ételpárosítást, ami az ön fejébe született meg. Nem szerettünk volna így behatárolni, hogy most ki mit igyon mihez, mindenkinek a szabad akarat, hogy melyik ételhez milyen bort fogyaszt igazából. Miközben beszélgetünk, hogy feláll és néha eltűnik egy percre, ez az előbb is megtörtént, és ezáltal nekem nem tisztázott az ön szerepet. Tehát akkor most hopmester, pincér, üzletvezető, szakács, akkor micsoda? Minden egyben igazából. Ha kell felszolgálok, ha kell vendéget ültetek a helyére, tehát minden egyben. Nekem ez az életformám igazából, itt vagyok reggeltől estig, minden nap. Mert hogy végzettsége szerint is vendéglátós. Így van, elvégeztem ugye a főiskolát, utána meg 3 vagy 4 évig voltam üzletvezető különböző helyeken, megtanultam azt, hogy ha majd egyszer lesz helyem, én hogy szeretném csinálni, és erre építem a mostani dolgokat. Beszabad nekünk menni a konyhába egy picit körülnézni, hogy mi zajlik ott? Nézzük be, persze, menjünk. Belépünk az ajtón. Várunk egy pillanatra, még nem mozduljunk el, nem. Ez micsoda, amiből szaggattak most? Az a hétvégi ajánlatunk, az lesz a polenta, kukorica puliszka. Viszonylag nyugalomban a délután 3-kor vesszük fel ezt az adást. Túl vannak akkor ezek szerint már a nagy déli rohamon? Túl vagyunk, igen, az ebédidőn, most lementek ugye a menük, az ételeket főzzük fel, amivel esetlegesen hiány van, illetve a hétvégi ajánlatunkra készülünk ilyenkor csütörtök pénteken. Nézzünk egy fazekat, hogy épp mi rotyog benne. Az egyikben brokkolit látunk, a másikban mi lehet ez? Bajor burgyon salátának, a borjú bécsének a körete. Menjünk vissza és folytassuk a beszélgetést. Hova lehet ezt még fejleszteni, vagy mik a távlati tervek? A házhoz szállítás kérdése. Reggézést szeretnék majd hétvégente, illetve amint megnyílik a terasz, ugye akkor új távlatok nyílnak számunkra. Külön grillétlappal fogunk készülni, és itt azért hangsúlyos szerepet fognak játszani ugye a marha ételek, sztékek, oldalasok, rostélyosok és társai. Várom a hétvégéket, mikor ugye már jobb az idő, kellemes tavaszias levegő van, kint sülnek a marhák a roslapon, illetve a grillen, igazából teltházunk van, gyerekek játszanak a kertbe, és akkor én elégedett lennék.